Szombaton hajnalban a tűzoltókat Győrben a Lajta utca egyik 10 emeleteséhez riasztották, a tömb 9. emeletén egy lakás előszobájában csaptak fel a lángok. A tűzoltók nagy erőkkel vonultak a helyszínre, a győri, a pannonhalmi, a lébényi és a csornai hivatásos tűzoltókat a katasztrófavédelmi műveleti szolgálat irányította. A lépcsőházból az összes lakót biztonsági okokból kiküldték a munkálatok idejére, ők egy melegedő buszban várhatták meg azt, hogy a tűzoltók átszelőztessék az épületet. A lángok észlelésekor sokan átmenekültek a szomszédos lépcsőházba. Egyetünk át, menekültünk arra, de hogyha ez be van zárva, akkor itt döglünk meg. A menekülés azonban nem volt olyan egyszerű. Csak a 8-tól lefele lehetett menekülni lefele, de onnan felfele már nem volt szerencsére. Az ajtók be voltak zárva, vagy csak volt kulcsa a fiamnak, aztán ki tudta nyitni az ajtót. Hát ilyen hülyeségeket, mert a hajléktalanok miatt bezárják. Azt az ajtónkat betörték a tűzoltók, aztán most kínlódunk, hogy csinálják meg az ajtót. A károk helyreállítása még sok időt vehet igénybe. Az eset során a katasztrófavédők egy embert az égőlakás erkélyéről menekítettek ki, 3 embert szállítottak kórházba, füstmérgezés gyanúja miatt. A tűzesettel kapcsolatban tűzvizsgálat indult.